Nézzünk vissza, mi volt az előző részekben. Van egy R32, amit Soma intézett, egy nagyon kedves úriembertől. Így egy kis programon tud egy ilyen diszkrét 400 ló körüli teljesítmény, nagy programon pedig egy szintén diszkrétnek mondható 550 és 600 lóra közötti teljesítmény. Turbójuk az nem nagyon van egyébként. Azt érezni, hogy nyilván azért a motor az a felső tartományra van hangolva, tehát azért ez egy 2.6-os sorhat turbó. Olyan finoman nyúlnak hozzá itt az autókhoz, hogy igen, tehát olyan finom minden, nincs semmi eltúlozva. Konbanwa, Kaito desu. JDM のホームページへようこそ。Searching for the answers in the sky. I guess you're not good at it. I guess you're just proving it. I guess only talking. Purpose running down the street. Got a heart full of blood pumping in my veins. We take over the city. We take over the PA. Muddy GDMs. We take over the spot. Elképesztő boldogsággal köszöntelek benneteket egy csodálatos vasárnap reggeli munkanapon innen Daikokuról, a parkolóból, amelyet életünkben először próbáltunk meg vasárnap reggel, és nem azért, mert azt gondoltuk, hogy itt lesz bármi is, hanem azért, mert Shu barátunk, akit majd megismerhettek a műsorban a mai nap folyamán, ezt a csodálatos Lancia Deltát most tudta rendelkezésünkre bocsájtani. Korábbra volt egyébként megbeszélve vele a találkozó, de azok a srácok, akik ilyen vagy ehhez hasonló különlegességeket tulajdonolnak itt Japánban, azok azért esőben sem feltétlenül szeretik kihozni az autót, és a tegnapi nap folyamán volt itt egy picike tájfun, így arrébb ment az ország egy pár centit, úgyhogy áttettük mára. Vasárnap reggel egyébként fogunk erről még majd forgatni, vasárnap reggel ilyen Carzen Café hangulat van itt Daikokun, nagyjából többen vannak, mint este, de mi most csak egy autóra fogunk fókuszálni, ez pedig nem más, mint egy Evoluzione Due, alias Evo 2-es, gyakorlatilag utolsó fejlesztésű, még abból a világból, amit én Lancia Deltának hívok. Nyilván van egy harmadik verziója Lancia Deltának, ugye 2008-tól, amikor még visszahozta ezt a Fiat csoport, később aztán ugye a Stellantis, de mondjuk azt, hogy a 3 generációból a legelső az még egy fajék volt, és ez, ami igazából csak és kizárólag azért létezhet, mert a motorsport rákényszerítette a márkát arra, hogy legyártson jó pár száz darab, aztán pár ezer darab ilyen autót, hogy lehessen belőle a rali világbajnokságon olyan autót építeni, ami homológ. Tehát innen is nagyon hálásak vagyunk a motorsportnak, és gyorsan kiutalok, hogy kíváncsi vagyok, hogy a mai világban mely új autónak köszönhetünk majd olyat, ami aztán hosszú évekig, hosszú évtizedekig fönnmarad, hiszen ennek a kocsinak a története 1979-től íródik, amikor mondom, még a másik formájú, nagyon egyszerű autó volt az alap, amely még picivel volt, csak 100 lóerő fölött, aztán megérkezett nyilván már az új változat, hiszen a 80-as évek végén pont a rali világbajnokság rákényszerítette a Lanciát arra, hogy fejlődni kell, meg kell lépni a 8 szelepet, meg kell lépni a 16 szelepet, aztán meg kell lépni az összkerékhajtást, és folyamatosan fejlődni kell ahhoz, hogy világbajnok tudjál lenni, és ez sikerült is nekik 6 egymást követő évben, hogy márkavilágbajnokságot nyerjenek. Ráadásul a legutolsót már nem is gyári csapatként 92-ben, hanem akkor már ugye a Jolly Club üzemeltette a versenyautókat olyan nevekkel, mint Cancunen vagy Sainz, meg Oriol, végül is Sainz lett az egyéni világbajnok, szóval, hogy elképesztő történelem, és azért vagyok nagyon szerencsés, meg azért vagyok nagyon boldog, mert ez az elképesztő történet, ez kapcsolódik a rallyhoz méghozzá eléggé szorosan. De hogy alapvetően azért az utcán is egy marha jó autó volt annó, kellett vele foglalkozni, nagyon sok barátomnak volt
a 80-as, 90-es évek Magyarországán is, hiszen akkor is mentek vele Magyarországon is nagyon sokan. Elég, ha csak a híres Marlboros dizájnos, vagy MKB-s Rangalacis autóra gondolunk, de ugye NS autóként is mentek nagyon sokat ilyennel, meg Evo 1-jel is. Mert ugye, ahogy mondtam, ez egy Evo 2, a hölgynézőknek mondom, hogyha Viktor közelebb jössz, hogy nyilván a HF-nek a logója az nagyon híres, ugye a ugrójószággal, az nagyon cuki, és ugrójószágból ezen az autón van még egy. Ugye rendes becsületes neve Evoluzione 2 HF Integrale, és majd Shu el fogja mondani, hogy ráadásul ez úgy működött, hogy a különlegesek között is vannak még különlegesebb változatok, sőt voltak is. Egyébként ez egy 1995-ös darab, ugye az Evo 2-t az 93-tól gyártották 99-ig, ez egy 95-ös, tehát középről származó darab. Gyakorlatilag minden évben volt rajta minimális változtatás, majd azokat elmondjuk, de hogy ez még ráadásul attól is egy extra verzió, hogy ez egy GDM lancsa, hogy ez egy japán piacos, és ennek vannak ismérvei, például a fekete maszk, ami egyébként alapvetően minden egyéb autón, ami Evo 2-es, azon ezüst színű, vagy nagyon különleges a tükör, felhívnám a figyelmeteket a tükör méretére 95-ben, tehát ma ez a tükör körülbelül ugye ekkora lenne az EU szabályozások szerint, ez pedig az S4-es híres, még B-korszakos versenyautónak a tükrére hajazó design, látni nem lehet benne, de legalább van, szóval ez is a japán piac miatt van. Egyébként, ha megnézzük oldalról, ez egy nem túl nagy autó, nem egész 4 méter, 3,8 méter, ebből 2,8 a tengelytáv, tehát a kerekei, ha megnézitek, viszonylag kint vannak a sarkokban. Ugye ilyenkor beszoktunk ülni magunk mögé, nem kell, és meg szoktuk mutatni a csomagtartót, nem kell. Ez nem arról szólt, ez a kocsi, ez csak és kizárólag arról szólt, hogy meg kell csinálni, mert akkor tudunk versenyezni. Nyilván nagyon fontos, hogy mi van a motortérben. A motortérben elég régóta egy 2 literes turbós benzinmotor dolgozik, amelyet folyamatosan farigcsáltak. Gyakorlatilag ilyen 165 lóból indultunk annó, amikor az utcára 165 volt, akkor a versenyautó már 265 volt, és aztán megérkeztek nyilván azok a szabályok, amik nagyjából mind a mai napig egyébként élnek, hogy a top rally autó, most éppen Rally 1-nek hívjuk, az körülbelül 300 lóerő, ugye a mostani az 550, tehát hogy ezt szeretem mondani, hogy egyébként az FIA mondja, hogy 300, de 550. Na már itt ebben az A-s korszakban, mert ugye ez még a Gruppe A korszak volt, utána jöttek a VRC-k 97-től. Szóval a Gruppe A korszakban is már ez a 300 max volt, azt tudta a versenyautó, és gyakorlatilag a versenyautónak egy lebutított motorja van benne, ez a 2 liter turbo, ebben az időszakban 93-tól már 215 lóerővel és 340 Nm-rel, tehát egyébként ahhoz képest a forgatónyomaték az nem annyira elős, és ez a motor azért nyilván bőven elbír többet, tehát ez a 2.15 ez soknak egyáltalán nem nevezhető, de legalább van. Nem is eszeveszett a gyorsulása, nem is eszeveszett a végsebessége, csak egy 5 sebességes kézikapcsolású váltó van benne, természetesen H-s, amit nem is nagyon szoktak kicserélni, úgyhogy semmiben nincsen túlhúzva, de utcára azért oda kellett rá figyelni, mert ha minden nap használtad, akkor azért bőven szervizigényes autó volt, és minden a mai napig az, majd nyilván Shu el fogja mondani, hogy ő neki mennyit van lehetősége használni, meg egyébként mondjuk mennyit kellett rákölteni, hogy ilyen állapotban legyen, mert hogy, és akkor azt is lelövöm, hogy azért ez manapság már miután ritka, ez egy baromi drága autó, ő ilyen 16 millió forint környékén jutott hozzá 4 éve, most már a kocsi jócskán 100 000 euró fölött van, inkább a 150 000 eurós nagyságrendben, tehát azért ilyet 50-60 alatt már nem nagyon kapsz, főleg ilyen állapotút nem, főleg ilyen GDM verziót nem. Ha már a Viktor előbb forgatgatta a kereket, az csak egy kitekintés, hogy az 5 ágú Speedline felni is egy upgrade volt annó, de természetesen megvan hozzá a sokágú felni is, ami a számomra lelkileg a legszebb, nyilván a fotókon, mert hogy Shunak vannak korábbról fotói, azon meg tudjuk mutatni, hogy ennek az autónak is megvannak a gyári felniei, és igazából csak azért cserélgeti, mert olyankor, amikor többet tud vele kijönni ősszel és tavasszal, akkor a slickes, amit ők egyébként pályaszlicknek mondanak, de elmondom neked, hogy a
mintázatából. Ez egy full rally slick, méghozzá ez egy közepes méretű rally slick. Nankang, amit életemben nem láttam, hogy a Nankang gyárt rally slicket. Látjátok benne a kis rovátkákat, meg a két hosszú csíkot, ami ugye a vízelvezetésre van. Szóval azért használja éppen most ezt a felni verziót, mert ezen van a slick, és másik gumi van rajta az alap normál felnén. Ha még idejövünk a hátuljához, akkor ugye látjuk, hogy szintén a rallyból igazándiból kötelező vonószem is rajta van, egy kipufogó, akkor még nem kellett, 4 egy is elég volt, és szériában az állítható hátsó szárny, érted? 93-ban, sőt igazándiból már előtte is, tehát a 80-as évek közepe végétől már állítható hátsó szárny. Szerelem, tehát hogy ez egy annyira, én csak úgy hívom, hogy unikorn is, mert tényleg ez a kocsi, amit képvisel, és ahogy ez kinéz, iszonyat boldog vagyok, hogy meg tudjuk mutatni. Nem azt mondom, hogy nincs Magyarországon, nem azt mondom, hogy nem lehetne szerezni, nem azt mondom, hogy nincs ilyen szép állapotú, de nem véletlen egyébként, hogy ez itt jutott nekünk is a kezeink közé, mert itt megint elő kell vennem ezt a japán nyitottságot. Nagyjából 2 üzenetváltás volt Instán, amikor megtaláltam őt egy nagyon különleges és nagyon menő filmbe, a Peaches-nél, amiről nem tudom, hallottatok-e már, vagy fogtok hallani a szériában, ami egyébként egy kávézó, akik az autózást nagyon szeretik, és elképesztő menő filmeket gyártanak. Viktorral egymásnak küldözgettük a filmeket, és az egyik filmben szerepelt Shu és az autó. És mondom, hát csak ráírok már, és nagyjából a második üzenetváltásnál mondta, hogy természetesen bármikor jöhetünk, és bármikor megmutatja nekünk a kocsit. Több objektív ok miatt is nem fogom vezetni, az egyik, hogy kéziváltós, a másik, hogy bal oldalon van a kormány, ami alapvetően jó, de azért itt Japánban már inkább a jobb kormányt vezetem, meg természetesen el se akarom kérni, de objektív okok miatt nem tudom vezetni, mert váltó is van benne, de be fogok ülni Shu mellé, és majd megyünk egy kört, megnézzük, milyen ez belülről is. Szerintem a belsejéről majd akkor mesélek, mert ott is nagyon sok különlegesség, bőrvarrású momókormány, alcantara, amit nagyon sokféle színbe lehetett venni, stb. Még egy érdekesség, ha már a színt elmondtam, összesen 3 darab színbe létezett ez a modell, és egyetlen egy darabot gyártottak feketéből egy megrendelésre, és ami még érdekessége egyébként, hogy ebből az Evo 2-esből olyan versenyzőknek van a tulajdonában, mint Berger, Irvine, és még sorolhatnám, körülbelül 10 darab volt Forma 1-es volt, aki ezt megvette annó újonnan, csak azért, hogy legyen egy a garázsba. Tehát tényleg egy unikorn is, szerelemprojekt, teljesen végen van, és most következzen egy picit akkor Shu, aki elmondja, hogy jutott hozzá fiatal emberként, japánként, tokiói születésüként, hogy a nyavajába vezet egy olasz autót itt a környéken. Következzen most a tulaj. 私はシュウです。このランチャーデルタのオーナーになります。これからどんなスペックがあるのか見ていきましょう。Now we know you because you introduced yourself, and it's very good for us. And honestly, as a Japanese guy speaking in English is perfect for us, so thank you very much for your English, first of all, Shu, and thank you very much for the opportunity. The first question is, as a Japanese youngster, why are you driving an Italian car here in Tokyo? Especially in here, everyone drives a Japanese car because the JDM culture is kind of really big here, and everyone kind of jealous about Japanese culture. But in here, we can see the rare car here, especially that this Integrale has a history, and that this car stimulates my senses. Like when we see it, it stimulates my eyesight because it's a beautiful one. And when we get into the car, we can smell the beautiful sense of the interior. And when we drive it, we can feel the perfect connection between car and me. So this one is, for me, it's a perfect one. And when you realize that you have to buy something like this, and how? Actually, when I was junior,
elementary school student, I used to do the video games of the Gran Turismo 4, and that has a Lancia Delta Group A version. And at that time, I really liked that car because it's a racing style and it's kind of compact, rather than the normal regular touring car or regular racing car. So I used to use a lot, and at that moment, the price was not that high. So I was kind of decided to buy in the future to drive this car. That is a kind of moment I decided to buy this car. When you say it's not that big money, approximately how much was it when you bought it? When I bought it, it was less than 100,000 USD. So it was a little bit cheaper than the current prices. What is your job if you can afford it like the car like this one? I'm working in the car company actually. So I'm doing the kind of exporting business of the car. So That's why your English is so good. yeah. And how much worth the car at the moment? What do you think? I think it can be 130, 100 or something like that, I guess. In US? In USD, I mean. And for the engine spec, the computer is changed by the importer of this car, and Fitch making this car like a special version. Okay, I told to the camera in Hungarian there is a 215 horsepower, but it's not true. This one is a 230 because of the ECU tune. But it's because of the GDM spec, or it has something of tuning? Actually, the normal JDM spec has the same specs, but this one is an importer tuned version. Okay. That is why it's raises the horsepower a bit. It's a beautiful car. How many times do you have a chance to drive it? Basically, it's a month, 2 times a month. This one is kind of a road version, so not that hard to drive here. Just once a year, I go to the Hakone, Okay. but mainly I drive it on the highway. Okay. Megindultunk a Deltával, gyorsan elmondom magyarul, hogy én miket látok, meg miket tudok, aztán majd természetesen beszélgetek még Súval. Maga az utastér az egyébként egy ilyen elképesztően végig gondolt, de akár csak az egész autó, az utastere is azért a sportra volt annó kihegyezve, tehát csak olyan dolgok vannak benne, amik elengedhetetlenek voltak a versenyzéshez, mint például olyan szintű műszerezettség van benne, ami ebben a korban szerintem semmilyen más autóban nem volt megtalálható. Azért a 230 lóerő az, ha nem is az összes, de még azért van belőle ott. Szóval műszerezettség, töltés, turbónyomás, gyárilag, üzemanyag, vízhőmérséklet, fordulatszámmérő, olajnyomás, olajhőmérséklet. Tehát megkapunk mindent, amit a mai modern autókban is alapvetően megkapunk, de ott ugye digitális formában kapjuk meg, itt meg még mindegyik manuális műszer, analóg műszer, úgyhogy elképesztően nagy a feeling. Ami egyébként még extra, illetve 93-tól extra, az a 3 küllős bőr gyári momó kormány, és azok a rekáró ülések, amelyben én próbálok normálisan ülni, látszik, hogy Sú egy kicsit ilyen fetrengősbe adja elő magát, de hát fiatalabb, mint én, meg valószínűleg nem versenyzett eleget. Your phone. Szóval majd ezt megtanítom neki, hogy ne fetrengjen a kocsiba, de alapvetően a teljes belseje az elképesztően kidolgozott, jó hangulatú, és 30 év után is elképesztően gyönyörű a minősége, és amikor beültem, azonnal észrevettem azt, amit ő kint mondott, márpedig, hogy érzed az illatát a kocsinak, és érzed a vezetés élményét 30 évről visszamenőleg. Azóta azt beszélgettük, hogy az illat körülbelül olyan, mint egy régi Ferrariban, de én azt gondolom, hogy nem, ez a Deltának az illata. Úgyhogy iszonyat nagy élmény, és azért lássuk be, hogy a közlekedési szabályokat, hát ő is csak ilyen módjával tartja be, úgyhogy nincs ezzel probléma. Let's change to English. Sure. The feeling is unique, honestly. I explained to the viewers about the inside, the gadgets and so on, what we have now, Recaro seats and Momo steering wheel, which is unique from '93. We are sitting in a 30-year car. How old are you?
For me, it's a kind. Right now, it's a 28 years old. So Ah, so you not even exist when the car was exist. no. So this kind of feel weird. Like this car is older It's crazy. and it's run well. It's crazy. I thought the smell is right. What you said outside. It's a smell of driving. Yeah. What does it mean for you when you have a chance to sit in it? Maybe like if you can sit, maybe you can feel. We can smell the kind of similar to the interior of the old Ferrari. So like we can feel like it stimulates for my. Yes, we should drive or something like that. But it's necessary for you. I think for you, same as me, this car is the unicorn, not an old Ferrari. Okay, old Ferrari is something, but you want to drive and you want to own this particular car. Mm-hmm. So I think it's most important. The smell is from the Lancia, from the Yeah. Delta. Okay, the next question is, what's that button with the turbo logo? 1 min and 3 mins. When we turn off the engine, Yeah. because turbo got kind of hot, so Yeah. Engine has to run a little bit More? over time. Yeah. That is a kind of timer. Ah, okay. And it was original, or you put it on it? This one is not original. This one is used for the Toyotas. I think it was for the Mark II. Okay. Do you know Mark II? Yeah, sure. Yeah, for the Mark II, but it is installed for the Delta. Okay. It's something unique because we know that for the Evolution 2 from '93 they put the new Garrett turbo with water cooling system and new mapping. So it's necessary to cooling down the turbo system when you are riding with the car. But this one is not original, so I think it's not necessary, but just for the But necessary to keep it in your mind. Yeah. Turbo is hot when you drive it. yeah. I see you are changing a gear a lot because you like it to change the gears. I think. Yeah. Yeah. I mean, I It's a don't- good feeling. Yes. You change it mostly. Good. What about the speed? Because I see the speedo is staying almost somewhere in 20, so it doesn't matter. But I feel we are a bit over than the speed limits. It doesn't matter on the expressways. You mean in here? Yeah. It's not good, I think. Yep. But yes, sometimes I do a little bit faster. The suspension after 30 years, it's almost perfectly right. Yeah, I think so. Yeah, it's going straight. It's very aggressive when you turn in the steering wheel. So it's almost like a new one. Yeah. I mean, this one, the spring has to be replaced before. Yeah. So it's not at all. And this one is a little bit low down. So Yeah. that is why I changed this car has been changed the spring. Yeah, also. yeah. When you bought it in 4 years before, what are the main changes? What you did with the car from that point, and how much did you spend it for? Basically, I used money for the maintenancing, like Okay. a cooling system. There is like a LLC leak, Okay. and there is an oil leak also. So like basically, I spent money on my maintenance, Maintenance. Okay, not the upgrade. not the upgrade. So, for example, the paint job, it was the same beautiful in 4 years before. So you don't had the necessary to repaint it. 4 years ago, this car was wrapped. Then this one is under the wrapping. Yeah. Do you have any idea in your mind to sell it sometime, or you just want it to keep the whole lifetime? If I can, I would like to keep it. Keep it. But this car needs a lot of maintenance fee. Yeah. So that is the main point. If I can manage it, I will You keep will on keep in. it. Yeah. What could be the next step, the other car, which could be okay for you for driving? So GR Yaris will be the kind of the good option. I was trying to think about to buy the E30 Okay. Alpina. Oh. It's one of the most expensive car in Europe. Really? At that time, like E30
Alpina was cheaper than this one. Most, hogy megtudtunk mindent, nagyon élveztem a kört. Mondjuk a légkondi hiánya azért az érezhető, most, hogy már megint egy ilyen melegebb napon vagyunk. Reggel még nem volt annyira meleg, ezért voltam bátor hosszú út fölvenni, most már hülye döntésnek tűnik, de ettől függetlenül elképesztően nagy az élmény, és amit mondtam neki is, a legnagyobb élmény az, hogy nem csörög, nem zörög, marha jó a futóműve, szóval, hogy nem érzem 30 éves autónak. Szeretnék én valaha ilyet tulajdonolni, meg mondjuk lehet, hogy szerettem volna 28 évesen ilyet tulajdonolni. Úgyhogy baromi szerencsések a srácok, akik ezt megtehetik itt, de látjátok, hogy még neki is gyakorlatilag a fenntartási költségek jelentik az egyik legnagyobb problémát, ahhoz, hogy egy hónapban 2-szer vezethesse ezt a csodálatos autót, és mégis megteszi. Úgyhogy az elhivatottság, az alázat, az tisztán látszik rajta. Nagyon örülök, hogy itt lehettem vele, nagyon örülök, hogy egy ilyen autót is itt kipróbálhattunk, úgyhogy most innen búcsúzom. Lehet, hogy van még ebbe az adásban majd más is, de a biztonság kedvéért inkább elbúcsúzom. Köszönjük, hogy ma is velünk voltatok, és tegyetek majd így jövő héten is. Meg kövessétek az összes csatornát, hiszen most már Edu és Viktor TikTokon is rendetlenkedik, ott vagyunk Instán, Facebookon és természetesen a YouTube-on. Jövő héten jövünk újra, addig is üdv mindenkinek, sziasztok! Hirdess nálunk! Légy te is a Laptiming YouTube és social felületeinek partnere. Csatlakozz az 1 millió egyedi megtekintést elérő YouTube felületünkhöz. Irányított kampány lehetőségek, egyedi műsorok, kérd te is személyre szabott ajánlatunkat az info@laptiming.hu e-mail címen. Csatlakozz hozzánk! Gumihotel gumiszerelés a Grand Gumi Kft-től.